Sziasztok! Köszöntök mindenkit! A mai videóban egy hosszabb kiadás után folytatnám a Volkswagen hivatalos modellgyűjtemény bemutatóját. Nagy-nagy nehezen megérkezett hozzám is a 32-es, a 33-as és a 34-es számok. A 32-es szám még novemberben jelent meg, a Karmann GF Buggy, a 33-as szám pedig még decemberben az EA266-os. Úgyhogy hát most ebben a videóban kivételesen kettő darab modellt fogok bemutatni, ugye a 32-es, 33-as számot, hogy megpróbáljam magamat utolérni ezzel a sorozattal. A következő videó témája lesz majd a 34-es szám. Úgyhogy hát nem is rabolom, vagy nem is húzom az időt, csapjunk bele, úgyhogy tartsatok velem, hogy érdekel titeket ez a két modell, és akkor már is belekezdünk. Hát itt is van ez a 32-es szám, a Volkswagen Karmann GF Buggy. Hát egy nagyon érdekes szerkezet szerintem, sokan nem ismerik. Megmondom őszintén, hogy én sem nagyon ismertem. Úgyhogy ezért is jó ez a sorozat. Sok érdekes modellt meg lehet ismerni. Szabadidős élvezet címmel indul a története. Itt 1971-től írja, ami nem egészen pontos, mert ugye 1969-ben fejlesztette ki a Volkswagen a Karmannal közösen. 1969-ben mutatták be, illetve mielőtt bemutatták, ugye elkészült az első prototípus, amivel hát 25 000 tesztkilométert tettek meg, ekkor hagyták jóvá műszakilag, szerkezetileg, meg mindenhogyan, és hát a bemutatására a 69-es frankfurti nemzetközi autó kiállításon vagy szalonon került sor, ekkor még csak 3 darab volt kész. Ugye ez a Buggy őrület, ez még amerikaiaknál indult még a 60-as években, aztán nagyon hamar átért Európába is, viszont a, hát az amerikai változat az ugye a szigorú európai szabályoknak nem felelt meg, ezért ez az európai Buggy őrület, ez hamar véget is ért, és így 1969-ben a Volkswagen kifejlesztette a saját példányát, a Karmannal karöltve, és akkor így született meg ez a GF Buggy. Hát motorikusan, ugye a motor hátul volt, ami kezdetben egy másfél literes 44 lóerős boxer motor volt, de ki lehetett cserélni izmosabbra is, hogy akár egy 1.6-ot is lehetett bele tenni. Na, lapozzunk tovább. Itt egy korabeli kép. A boldog Volkswagen család mikrobusszal irány a tengerpart és jöhet az átszállás a Buggyba. Itt a beltere, elég egyszerű beltere volt. Itt az első futóműven, ezen a kis képen. Ugye ez szinte egy az egyben a bogárból került át. Ugye itt olvashatunk ebben a rövid magyarázatban a Buggy történetéről, hogy hogyan indult, hogy kezdődött, ugye az USA-ból indult 60-as évek elején. És itt is van ez az amerikai változat, ez az AHS IMP nevű típus. Ezt egyébként szintén amerikai licenc alapján gyártotta a Karmann, illetve forgalmazta, csak nem nagyon
felelt meg ugye például a német szabályoknak, ezért is fejlesztették ki a sajátjukat. Itt egy kis műszaki részlet, fél önhordó karosszériája volt. Űrtartalom módosítás, ugye 1971 és 1972-ben másfél literes, 100 Nm-es 44 lőerős motor dolgozott, illetve került beépítésre 73 és 74 során egy 1,3 literes, 88 Nm-es, de szintén 44 lóerős változat került be. És akkor itt is vannak a műszaki információk. Ugye, hát a kezdettől fogva, ugye az elején építőkészletben lehetett csak kapni kizárólag, 1971-ig 1200 darab ilyen építőkészletet adtak el, aztán később már lehetett kapni össz készre szerelve is, ami igen drága volt, 8800 márka, hát csak összehasonlításképpen 1970-ben a Volkswagen Bogár Cabrio változata 7500 márkába került, úgyhogy volt kis különbség, úgyhogy ez az épít, illetve ez a készreszerelés szerelt változat nem is volt annyira népszerű, legtöbben a kittet vették, illetve a készletet. Ezt ugye nem úgy kell elképzelni, hogy otthon a garázsba összeépített az ember, hanem elvitte egy Volkswagen szervizbe, és ott összeszerelték. És akkor így nagyjából ennyi is a története. Hát itt ugye egy különböző érdekességek ugye az adott korszakból. Mindenfélét lehet olvasni, és ezzel nem is húzom itt az időt. Egy kis történelem, ugye szokásosan itt az újság végén, 1995-ben vagyunk. Ekkor jelent meg a 7,5 tonnás J80-as teherautó. Illetve a Charan és a Caddy modellek is ekkor jelentek meg. Itt egy kicsit áttérünk 1996-ra. Ekkor mutatkozott be a B5-ös Passat. És akkor ugye ennyi is ez az újság. Nézzük meg akkor a modellt. Hát, ugye így néz ki, ugye meg szoktam nézni így először a plexi búrában. Ugye most először jártam úgy, hogy törött a búra, ez a műanyag búra. Hát eddig nem volt ilyen problémám szerencsére, eddig megúsztam, hát most úgy látszik, hogy valami maradékot kaptam. Ugye van, aki meg szokta reklamálni, hogyha törötten érkezik a búra, aztán elvileg kicserélik egy újra, de hát én most úgy döntöttem, hogy nem, és emiatt nem reklamálok, mert a maga modell az épnek tűnik. Nézzük is meg. Hát ilyen nagyon szép okker sárga színt kapott. Szerencsére csak valami piszok volt itt. Úgyhogy egy nagyon jó szín. Nagyon szép kidolgozás. Gyönyörű modell. Mindjárt le is veszem a talpozatról. És akkor megnézzük az alját is. Hát íme akkor így talpozat nélkül. Hát nem túl nagy modell, ugye valóságban is 3 méter alatt volt, hogy 3 méter körüli modell volt, úgyhogy ez a modellben is visszaköszön, hogy nem túl nagy. Ugye el is veszik ebben a nagy mancsaimban. Ugye hát hátulja gyönyörű a lámpa, kicsit csámpásan lettek fölragasztva,
De nagyon szépen ott látszik a Karmann GF embléma. Ugye ennek erre lehetett csatolni ilyen tetőt is. Ugye nagyon szépen itt megvannak ezek a rögzítési pontok, meg vannak festve a körbe. Úgyhogy nagyon szép itt az eleje is. Ott is ott van a Karmann GF embléma. Lámpák is nagyon szépek. A beltér is egész rendben van. Ugye különösebb, ugye valóságban is fekete volt a beltér, úgyhogy olyan különösebb kidolgozást nem kellett neki adni. De a kormány nagyon szépen meg van csinálva, az látszik a kormány közép is, illetve látszik, hogy föl van matricázva a kilométer óra. Nagyon szépen ott vannak a pedálok, a váltó, meg még ott alul vagy az a piros valami van ott a műszerfal alatt, valami tartálynak látszik, nem tudom pontosan, hogy mi lehet az. Kerekei is nagyon szépek, nagyon rendben van, nagyon szép, gyönyörű modell. Tényleg nagyon szép, csodaszép darab, úgyhogy le a kalappal. Még a napellenzőnek a kerete is meg van festve. Amit nem mondtam az újság bemutatásakor, hogy ezek a borulás ellen, ugye ezek az ablaki keretek, ezek nem védtek egyáltalán, és így kapta meg a műszaki engedélyt. Úgyhogy hát nem volt érdemes vele fölborulni, mert ugye semmit nem védett. Na, úgyhogy hát ilyen a zajja. Nagyon vigyázni kell itt a kipufogóra, mert ez ugye egy levegőben van, ez nagyon könnyen letörik. Lehet látni, hogy ilyen furcsa kivezetése van. De ugye a vége az nagyon szép krómozott, úgyhogy nagyon jó, gyönyörű. Egy gyönyörű, szép modell kaptunk. És akkor jöjjön is a 33. szám, az EA266-os. Na, nézzük meg ennek is az újságját. Mielőtt megnézzük a modellt. Így néz ki. 1969-ben vagyunk. Váltási kísérlet címmel indul a története. Ugye a Volkswagen bogarat kívánták volna leváltani ezzel, annak ellenére, hogy már 60-as években is még azért töretlen volt a bogárnak a sikere, de már 60-as években azért elavultnak számított. Úgyhogy hát erősen dolgozott a gyára leváltásán, illetve az utódán, ugye ez volt az egyik. Az EA már 50-es években is próbálkozott EA48-szal, hát az nem jött be, aztán 60-as években az EA266-tal, egyébként a Porsche fejlesztette ki. Itt is van egy példány, ugye 50 darabot készített el a Porsche, és ebből kettő darab példány maradt fent, ebből a kettőből ez az egyik. Itt ezen a kis képen ugye az olajnívót láthatjuk, ami hátul volt, hátul a lökhárítóba, a két lámpa között, mivel hogy ez egy középmotoros autó volt, ugye a közép a padló alatt, ugye az ülés, az hátsó ülés alatt helyezkedett el, és hát egy rendkívül hosszú pálcát kellett elképzelni, aminek ugye be kellett érni teljesen az ülés alá, úgyhogy hát ez itt hátul volt.
Hát itt van pár kép, ez gondolom ez a múzeumban van. Ugye ez a múzeumban van kiállítva. A Porsche cégnél Anatoly Lapin vezetésével Wolfgang Möbius készíti el az autó formatervét, amely még mai szemmel nézve is eléggé tetszetős. Igen, nagyon szép, nagyon, nagyon futurisztikus. Még így a mai szemmel is egy futurisztikus, különleges forma. Hát akkor a 60-es évek végén ez, hát ez egy űrautónak tűnhetett, ugye a többi között. Itt ki is emeli nekünk, hogy a Porsche 1966 nyarán kezdi el kidolgozni a bogár reménybeli utódját. Itt a beltér, ezen a fekete-fehér képen, itt a hátsó ülés, itt alatt helyezkedik el a motor. A sofőr ülés alatt helyezkedett el a pótkerék, az anyós ülés alatt meg az akkumulátor. És akkor így nézett ki a műszerfal. Szigorúan racionális az EA266 kompakt kombilimuzin formaterve. Ugye ez kategóriáját tekintve egy kompakt kombilimuzin. És ez meglátszik a spárta olyan egyszerű, de célszerű műszerfalon is. Hát ez is olyan, tényleg olyan egyszerű, de mégis olyan futurisztikusnak tűnik. Nehéz szülés a bogár utódja. Ugye itt van egy szerkezeti részlet. Itt látszik, hogy hogy helyezkedett el a motor. Itt volt az ülés alatt. És emiatt az ülés a 22 centivel magasabbra került, mint az első ülés. Úgyhogy nagyon magasan ült. Magas les tulajdonképpen. Emiatt hát nagyon, ugye a fejtér is nagyon szűkös volt, viszont annyiból kényelmesebb volt, hogy jobban ki tudta nyújtani az ember a lábát. Nem kellett úgy, hogy a térde, hogyha hosszabb vagy magasabb utas ült hátra, akkor a térdeit a nyakába venni, ugye kényelmetlen. Hát ennyiből így kényelmesebb volt. Négy különböző motort terveztek, ha sorozatba került volna a gyártása. Itt ezen a két képen a két szín, mint a makettet láthatunk. Ugye nagyon nagy gond volt ezzel a középmotorral. Forrósodott a hűtővíz, nehéz volt megoldani a motor hűtését, ugye ez egy vízhűtéses motor volt. Próbautak során több mint 20 fokot is ingadozott a hőmérséklet. Illetve törékeny volt, eltört a főtengely csapágy. Rengeteg olajat evett. Ugye 500 óra volt a motornak a próbapadon az előírt futás száma. Viszont már 12 óra után véget ért a próba, mert borzasztóan sok olajat evett, ugye, és hát egy másik motor meg már 6 óra alatt leszerepelt, mert ennél a motornál tört el a főtengely csapágy. Így erről lehet olvasni, erről a kis műszaki részletben. Itt a szellőzőrács, de jobb oldalon volt egy a kerékjárati ív előtt, illetve a két oldalt a kerékjárat fölött. Ugye nem került sorozatgyártásba, mert borzasztó sokba került. Ugye megnövekedett a fejlesztési költség, és folyamatosan fejlesztették. Aztán emiatt le is állították a fejlesztését. Ennek ellenére 1971-ben a Porsche 50 darab prototípust még elkészített, amit aztán a Volkswagen arra utasította a központot, hogy semmisítsék meg, kettő darab példány maradt fent, ez a két példány a múzeumban van, úgyhogy hát nagyjából így ennyi a története.
Itt vannak a műszaki adatai. Na, és akkor haladjunk is tovább. Hát itt ugye megint nem időzünk itt a... egyéb dolgok, olvasmányoknál, de Boeing néha itt 47-esről is lehet olvasni. Egy kis történelem, szokásosan 1996-ban vagyunk még itt is. Ekkor jelent meg a 4-es Golf. 97, illetve 98-ban jött a New Beetle, illetve a 3-as Golf Cabrio változata. És akkor így ennyi is az újság. 34-es, majd a következő videó témája lesz a Herbmüller 18A. Úgyhogy ez volt az újság, nézzük is akkor a modellt. Hát sajnos ez a vitrin, ez a búra is el van repedve. Hát mindegy. Valószínűleg... Oppá! Hát ugye ez a probléma, hogy nem ragasszák le, nem szelluxozzák le, mert akaratlanul is kicsúszik. Szerencsére nem sérült meg a modell, úgyhogy nagy probléma nem történt. No, hát ennek ilyen érdekes színe van, ilyen, hát nem is tudom, ilyen oliva zöldnek tudnám, az oliva zöldhöz tudnám hasonlítani. Nagyon szépen megvan a beltér is festve. Harmonizál a külső színnel, ugye. Ennek ilyen pisztácia zöld üléseket kapott. Csak az ülések vannak megfestve. Minden más fekete. A műszerfala azért ott megvan, föl van matricázva. Egy videó talán nem adja vissza, de hogy látom, még a belső visszapillantó is meg van festve, úgyhogy gyönyörűen ki van dolgozva. Nagyon szép, aprólékos modell, még a kilincs is gyönyörű. Gyönyörűen meg van csinálva a kilincs is, a kerekek is szépek. Ez a szellőzőrács is nagyon szép. Ugye itt volt elől az üzemanyagbetöltő nyílás. Úgyhogy nagyon rendben van. Megnézzük még az alját. Nagyon szép modell. Ez nekem nagyon tetszik. Nagyon szép, formás, pofás darab. Itt is ugye megvan ugye szellőző. Nagyon szépen megvan festve. Úgyhogy gyönyörű. Aprólékos modell, tehát újja. Ugye az 1-es Golfnak a lámpái, hát ugye ez az 1-es Golfnak az előfutára tulajdonképpen. Úgyhogy nagyon szép itt az alja. Egész részletes ez is. Itt az első futómű, ez egy külön elem. Érdekes. Mondjuk itt el is áll ez a fele, ez nem olyan, hát nem olyan szép. Nem tudom, a videó mennyire adja vissza. Itt lehet látni, hogy itt teljesen eláll. Úgyhogy ez nem olyan nagyon szép, ugye kipufogós egy külön elem. Úgyhogy tetszetős, nagyon szép modell. Érdemes beszerezni, már csak azért is, mert hát nem tudom, más egyéb gyártóknál nem szoktam ilyet látni, nem tudom, hogy ez kiadta-e más gyártó, de nem hiszem. Úgyhogy aki ilyen szereti az ilyen különleges változatokat, vagy ilyen prototípusokat, aki gyűjt esetleg prototípusokat, mert ugye ez a prototípus volt, mindenképpen érdemes beszerezni. Hát a máshol nem, akkor a kiadótól utólag megrendelni. Úgyhogy érdemes
Nagyon szép modell. Na hát ennyi volt akkor ez a videó. Nem is húzom tovább. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok velem ebben a 25, bő 25 percben, és megnéztétek-e a videót. Ha tetszett, akkor lájkoljatok, esetleg iratkozzatok fel, ha még nem tettétek meg. És akkor találkozunk a legközelebbi videóban. Addig is nagyon szép napokat mindenkinek. Sziasztok!